Sziasztok, itt vagyok megint. A mai videóban a GPZ550-es lesz a téma ismét. Ugyanis hát nem jelentkeztem egy ideje veled, de ez nem azt jelenti, hogy nem haladnak a munkálatok, mert nagyon is haladnak. Csak egy csomó minden más történik, meg ugye meg kell várnom, hogy legyen elég anyag, hogy össze tudjam vágni egy videóvá. És ez most jött el ez a pillanat. Egy csomó minden történt az elmúlt időben. Ahogyha követted a videóimat, akkor láthattad, hogy a Robin nincs meg már, ugyanis elcseréltem, van helyette egy VN800-as Vulkán, ugyanis hát ezt elmondtam, csináltam egy külön epizódot neki, hogy kellett a motor mindenképpen, mert elkezdtem a GPZ-vel is kapkodni, meg ilyenek, hogy féltem, hogy nem lesz kész a nyár vége előtt, és nem is. Mindegy, kellett a motor, és van is olyan, amivel most menni tudok, és a GPZ-vel is tudok foglalkozni időközben. Ott hagytuk abba, hogy a konyhába összeállítottam a blokkot, az alsó részét, és kivittem a garázsba, és betettem a vázba. Majd találtam egy ilyen kis gumidugót, ami miatt az egészet megint szét kellett szednem. Meg is történt. Bonyodalom, de minden esetre ott hagytuk abba, hogy a blokk alsó fele az bekerült a vázba. És akkor elkezdtem összeállítani a motort végül, elkezdtem összeépíteni a dolgot. A vázat nem tudtam ugyanis is felöltöztetni, amíg a blokk nem volt benne, mert ugye egyedül csinálom ezt a dolgot, és az volt a terv, hogy ha elkészül a blokk alsó része, akkor azért nem úgy csinálom, hogy már a kész vázba kezdem el ott beemelni, és akkor ott szétverni a vadi új festést mindenen, hanem a blokkot fogom, elfektetem így az oldalára, így oldalról így oda fölteszem rá a vázat, fölkapatom a csavart, az egészet fölállítom egyenesbe megint, és akkor elkezdődhet munka, és így is történt. És onnantól, hogy bekerült a blokk a vázba, elkezdődhetett tulajdonképpen az összeállítása a motornak. Ugye első villa bekerült, hátsó villa, hátsó teleszkópot kellett egyet vennem, mert ami volt, az nem volt túl jó. Megint a bajai bontó jött a segítségemre, és vettem egy hátsó teleszkópot, meg vettem tőlük egy karbi sort, ugyanis ami nekem volt, az nagyon gáz volt, kellett egy másik. Úgyhogy elkezdődött az összeépítés. Fölpróbálgattam a műanyag elemeket, még ki kell találni, hogy milyen csavar hol volt pontosan. Azt tudom, hogy itt, amikor leszettem egy párat, ki kell dobni, mert beletört, meg ilyen baja volt. Ezeket majd pótolni kell. Így áll a dolog. Alakul. A blokk alsó fele ugye kész volt, és benn volt a vázba, de a blokk felső fele, tehát a henger és attól fölfele, az viszont még mindig úgy állt, ahogy azt szétszedtem, úgyhogy el kellett kezdenem foglalkozni vele, úgyhogy a henger tömböt sok próbálkozás után nem sikerült letisztítanom kézzel, úgyhogy elvittem homokszóratni, azt megcsinálták. A hengerfejet viszont magam tisztítottam le, nem akartam semmilyen szemcseszórást, meg ilyesmi, nem akartam telemenjen ilyen szemcsékkel, nem volt lehetőségem, hogy teljesen kipucoljam utána, meg ilyenek. Úgyhogy azt én szépen kézzel nem hiszitek el, mennyit tököltem vele, de megcsináltam. És akkor jöhetett az összeállítás. Úgyhogy elsőnek föltettem ugye a dugattyúkat. Jó, hát bent vannak a dugattyúk is, úgyhogy mehet fel a henger. Ez a következő lépés. Ja, meg a tőcsavarok jönnek először. Benn vannak a tőcsavarok, ugye ez a fajt azért van, hogy a lánc ne essen be. Ezt ki kell találnom majd, hogy húzom át a hengertömbön. De ez a következő lépés. Ide olajozó kis dűznik jönnek, meg ógyűrűk, jön a talptömítés, és megy fel a henger. Mehetett fel a henger, de előtte még a láncvezető kis gumi dolgot kellett betennem, ugyanis a régi az olyan rossz állapotú volt, hogy rendeltem egy újat helyette. Na hát ezt nekem nem sikerült kivennem, úgyhogy úgy lett lehomokszorva, hogy benne volt. Ez a láncnak a vezetője. Pedig itt írja a könyv, hogy ki lehet venni, így ki kell fordítani, de valószínűleg akkor lehet ezt jól megcsinálni, hogyha ez gumiból van.
és hát igaziból gumiból is van, de ez nekem már kopogós kemény. És itt van az új, ami tényleg gumi, hát valószínűleg be tudom tenni, de ezt kivenni nem tudom, mert bekövesedett, úgyhogy valószínűleg ki kell vágnom, vagy levágni egy ilyen fület, vagy ilyesmit ki tudjam húzni. Hát igen, úgy lett, hogy gondoltam, hogy ezt így fogóval megfogtam, és így letörtem, és nem is volt nehéz. Tehát így megfogtam fogóval, és fogtam, így letörtem, és lehet látni, hogy nem ez az egyetlen pont, ahol ez el van gyengülve. Úgyhogy igenis ki kell cserélni, úgyhogy itt van az új. Fönt van a henger, hát megszenvedtem vele, de fönt van. A következő lépés a hengerfej lett volna, de akadt egy kis gond. Itt egy kis gond, és nagyon ideges vagyok. Itt van a hengerfej, én nem tudom mennyi időt töltöttem el azzal, hogy letisztítsam, hogy le tudjam fújni, és hát így viszonylag így jó is lett. És lefestettem, hagytam állni egy napot, és utána betettem a sütőbe, és benn volt a sütőbe valami több mint 2 óra hosszát, 150 meg 200 fokon szép lassan fölmelegítve, mert ugye ennek ezt írja, hogy így fejeződik be a festéknek a megkötése, és benne volt a sütőbe jó sokáig, ahogy azt kell, és közben azt látom utána, hogy sima féktisztítóval, mindenféle erőfeszítés nélkül egyszerűen így le lehet mosni. De könnyebben lejön, mint bármit láttam idáig, bármilyen festéket, bármivel leszedni. Tehát ez a valaha legkönnyebben lejövő festék. Egy hengerfejen. Úgyhogy közben azt írják, hogy a javasolt felhasználási terület az motorblokkok, hengerfejek, kipufogó leömlők, ilyesmi. És akkor lesz egy olyan hengerfejed, amit nem tudsz féktisztítóval megtakarítani a későbbiekben, mert egyszerűen így letörlöd a festéket, mint valami... Én még ilyet nem láttam. Atomideges vagyok, mert szedhetem le az egész festéket mindenhonnan. Jó, hál' Istennek a féktisztítóval könnyen le fog jönni, de a fasz ki van az egészen, hihetetlen. Úgyhogy eltöltött további 8 órát a sütőbe, 200 fokon, és nagyon remélem, hogy jó lesz. Most már olyan, hogy igaziból le tudom mosni féktisztítóval, de most nagyon sokáig, hosszú percekig kell áztatni. Tehát ha csak így ráfújom és letörlöm, akkor nem hozza le a festéket, hogy úgy döntöttem, hogy nem fújom át, hanem így fölmegy. Na az utolsó jön, úgyhogy már hetet megcsináltam, és egész jól kitaláltam, hogy is jó ezt csinálni. Hát ez idáig logikus és könnyű. Kattanás lesz mindjárt. Így. Az egyik ki is esett. Kin is van. Jó, ez megvan. Van ugye ez a fedél itt. És 2 szeleprugó van itt. Ennyi, félreteszem. Ott van a simmering, fogok egy ilyen hosszú fogót. Így. Kint is van. Ez kuka. Közben a szelep ki is esett. És lehet látni, hogy a szelepvezetők teljesen jó állapotban vannak. Nincs lógása.
Itt van az újból az utolsó, és ezt egyszerűen csak így ide felnyomom. Ennyi. Szelepet megtisztítottam. Adunk neki egy kis olajat, mert ugye szárazon nem dobunk bele semmit semmibe. És beletalálok hátulra. Bele. Így. Így. És így. Na innentől egy kicsit játékos a dolog. Mutatom, hogy hogyan. Kell megint a szerszám. Így. Na, én itt megnéztem egy csomó videót, hogy ki hogy csinálja, mert ez egy kicsit, hogy mondjam, hát szórakoztató. Ezeket az ékeket be kell tenni, 2 van belőle, és láttam mindenféle ilyen megoldásokat, de nekem az vált be, hogy nem tolom be teljesen, nem tekerem be ezt a rugót teljesen, hanem csak kicsit. Egy ilyen kis csipesszel oda rakom az ékeket. Így. És ez így még nem megy be. És most kezdem el még befele tekerni. Egy picit, nagyon keveset. És közben mozgatom, hogy lássam, hogy bemennek a helyükre. Ha neked van jobb megoldásod, akkor tedd közzé, de nekem ez így működött. Jó, most kicsit lámpalázas vagyok, így, hogy ezt fel is veszem. Nyilván ilyenkor van a legtöbb küzdelem. Hetet megcsináltam minden gond nélkül. Na jó, hát azért az elsőkkel megszenvedtem, amíg kitaláltam, hogy hogy legyen, benn van a helyén. Ennyi. És akkor megmozgatom, úgyhogy beüljenek a helyükre, és közben ellazítom a szerszámot. Így. És tulajdonképpen kész van, ennyi volt. Ha nem dumálok, akkor ez 10 másodperc. Nem látszott egybe a videóban, így néz ki ez a szerszám. Ez föltámaszkodik a szeleptányéron, ez meg benyomja a rugót. Ennyi, ez ilyen egyszerű dolog. Úgyhogy kész is van. Nagyon boldog vagyok. De ezzel lesznek még itt gondok. Ezeket szépen úgy vettem ki, hogy sorba tettem, mert ugye a szelep, mert ugye hézagot ilyen lapkákkal állítjuk, és itt van rá is van írva, hogy 275, viszont a közepén van egy kis kopás, én ezt érzem. Így nagyon nem, de érzem, hogy egy nagyon picit elakad. Itt van egy kis válla. De egyébként ezek ugye ezt nyomkodja a bütyök. Így teljesen jónak tűnik. Hát nézzük, hogy tudom összerakni. Egy. A hetes szelep. Ennek is van egy pici válla. Kettő. Ezt kézzel le se lehet nyomni. Hát ezzel még lesz dolgunk, ugyanis
Föl kell tenni a vezérműtengelyeket, és meg kell mérni a hézagot. És hogyha nem megfelelő, akkor ezeket a lapkákat kell itt cserélgetni. Illetve lehet újat kell venni, vastagabbat, vékonyabbat, ahogy ez kell. Addig, amíg jó nem lesz. Na, hát ez megvan. Ezt megjelöltem, hogy melyik. Itt vannak ilyen jelzések. Nem tudom, mennyi látszik belőle, szerintem semennyi. Itt az X, tehát a kipufogó nál kell lenni, mert ugyanaz a kettő. Csak másképp van fokolva. Na, erről majd később. Meg van számozva, meg van nyilazva. Nagyon tuti. Ezek a japánok. Ha. Fontos, hogy ezt egyenletesen húzzuk le, mert ez már lenyomja a szelepeket. Ugye van olyan bütyök, ami már odafordul, és hogyha ezeket lehúzom, akkor némely szelep kinyílik. Szelephézag. Igen, itt tartunk. Úgyhogy betettem a kipufogó oldali vezérműtengelyt, és itt van a könyv, mutatja, hogy kell, meg mit kell. Hogy ugye a bütyök kifele kell, hogy álljon a szeleptől, és akkor ebben a hézagban itt kell mérni a kipufogó oldalon. Azt írja, hogy 0,15-től 0,25-ig kell mérni, úgyhogy nézzünk egy 0,15-öst. És ez bemegy, és ugye 1-es, 3-as, vagy 2, 4, 5-től függ onnan, 0,15 bemegy. Nézzük a 0,20-ast. A 0,20 nem megy be, és itt sem megy be, úgyhogy ez a kettő tuti, hogy jó. Most fordítok a tengelyen 180 fokot, lehetőleg. És most a 3-as meg az 1-es, igen, itt meg van számozva, nem kell találgatni, 0,15 bemegy szorosan, itt a 0,15 nem megy be egyáltalán, tehát hogy még fordítanom kell egy picit. Szóval itt a 0,15 nem megy be. Tehát az 1-es hengeren túl kicsi a hézag. De mennyire kicsi? A 0,10-es simán bemegy. A 0,15 egyáltalán nem. De még csak úgy sem, hogy szorosan. Sehogy. Ez nem jó. Ez a szelep nem fog bezárni. Ki fog fújni mellette, és el fog égni a szeleptárnyer. Úgyhogy ez nem jó. De bemegy. Bemegy a 0,15. Bemegy. Kicsit szoros, de bemegy. Úgyhogy ez meg is van. Nézzük a szívó oldalt. Még ebből a pinből is újat kellett vennem, mert ez el van görbülve. Úgyhogy ki tudom ezt szedni. Kint van. És van itt egy új. Ez megy ide. Nem. Ezt felrakom, mert ez mutatja hogy hol van a holdpont, felső holdpont jelző. Hogy van ez? Így.
De hol mutatja? Aha. Jó, tehát jön fel a tömítés. Elvágtam ezeket a kötözőket, ugye, amivel kikötöttem a láncot. Ide tettem egy ilyen fát, hogy nehogy beessen a lánc. És így visszarakom ezt a fát. Még egyszer csekkolni, hogy jó, fölfekszik-e mindenhol. Igen, mehet fel a hengerfej. Most a az 1-es meg a 4-est az felső holdpontra állítottam, hogy föl tudjam tenni a vezérműtengelyeket, hogy tudjam hol van, de túloldalon ugye most feltettem a gyújtásnak ezt a jeladóját, és ott is látom. Ez nagyon fontos, mert itt már el lehet baszni a hengerfejet, illetve a szelepeket. Jó, jöhet a hengerfej. De izgulok. Ugye nagyon fontos, hogy a lánc nem esett be a blokkba. Na jó, esett már be, nem volt semmi gáz, kihaláztam, de nem akarom kihalászni megint. Úgyhogy ezt ide feltámasztom, nagyjából vonalba legyen, beadom a láncot neki. Megvan a lánc, elkaptam, visszarakom a fát, csak most innen. Jó, még egyszer. Ógyűrű és a fuvóka, vagy mi. Ott van, itt is. Feszítő. A másik, jó, mehet fel. Jó. Jó. Igen. Hú, fönn van a helyén. Kell belőle 12. Sajnos ilyen kupakosat nem találtam, ami nem tudom, hogy mennyire nagy baj, de jobb lett volna, de hát jó, találtam, mert hülyeségig nem találtam, lehetett volna rendelni gyáriba, és 12 anya lett volna ilyen, mint a 25 000 forint, vagy 30. És úgy voltam vele, hogy na, a lófasznak is van vége. És a lesben áll egy cápa, áldozatra várva. 11 Nm, és akkor itt van, hogy milyen sorba kell. 1-es, 2-es, 6, 12. És akkor most 23 Nm. 11, 12. Hát ez megvan. A szívó oldal. Ja. Ez nem kell többet. És a kipufogó oldal. Nyilván felcseréltem a vezérműtengelyeknek a fogaskerekeit, mert maguk a tengelyek egyformák, és nincs különbség. Én mégis megjelöltem a szívó oldalit, de csak azért, hogy a csapágyak miatt, hogy mindegyik ugyanoda kerüljön vissza, ahol volt, nehogy én fölcseréljem. De valamiért, nem tudom miért, levettem ezeket a fogaskerekeket, és ezeket fordítva tettem vissza. Van nekem egy nagyon jó leírásom, ami úgy néz ki a weboldal, mintha 90-es évekből lenne, vagy 2000-es évek eleje. De állati jó, minden megvan, még a másik gépézémet is innen csináltam. Már akkor meg volt a weboldal. Tehát azt mondja, hogy többféle teljesítményfokozat van most, akkor erről beszélek egy kicsit. Van a vezérműtengely,
ami maga az öntvény egyforma. Másképp köszörülik a bütyköket, meg minden. Most onnan lehet tudni a legrégebbi modelleknél ez, ahol itt az ujjam van, ez el van munkálva egy fogaskeréknek, és ez hagyja a fordulatszámmérőnek a meghajtását, és ezek a csíkok, ezek a rovátkák, ezen nincsenek. Az első teljesítményfokozatnál itt van ez a 2 mélyedés, és a második teljesítményfokozatnál itt a túloldalon is van 1. Tehát innen lehet tudni, hogy a bütykök kialakítása az melyik teljesítményfokozatnak megfelelő, mert ez ilyen 46-tól 65 lóerőig voltak ezek a motorok, nagyjából változtatás nélkül, és akkor van még egy változtatás a legújabb modelleken, kibaszott hangos motorok. Ezek is egyformák, és attól függően, hogy teszem be, hogy a kipufogó, itt van ugye az mint intake, ugye ide kell feküdni a csavarnak, hogyha ez a szívó oldal, és az kipufogónál exhaust, meg ez tehát a szögletes mélyedésbe megy, hogyha szívó, a kerekbe pedig, hogyha kipufogó, és ugye ez a hagyományos, ezen 4 luk van, ezen ugye lehet kipufogó vagy szívó, és ezen pedig van itt ez a 6 szög alakú kialakítás, ami még elfokolja egyel a szívó vezérműtengelyt, és még több teljesítményt ad hozzá. Én ezt nem kívánom használni, úgy fogom összerakni, hogy ez volt. És úgy van megcsinálva, lehet látni, hogy nem 180 fokkal vannak tehát nem teljesen középen van a luk, a furat, hogy ne lehessen 180 fokkal elforgatni véletlenül a vezérműtengelyt. És igen, itt látszik is, hogy ez itt volt, így, úgyhogy ez így megy vissza. Ez lesz a kipufogó. Jó, itt van a kipufogó oldal, meg is van, így, jöhet a szívó, ennek is megvan adva, hogy milyen nyomatékkal kell meghúzva lennie. Jó, ez megvan. Úgy kell állnia, hogy ez arra felé nézzen. Nem tudom, hogy mennyire szakszerű, amit csinálok, de oké. Ez pedig úgy kell állnia, hogy ez a vágás itt az ellenkező irányba nézzen. Csak mindjárt lehet kezdeni számolni a láncon a fogakat. Forgatok egy kört, hogy megfeszüljön a lánc. Állati jó az a weboldal, még animáció is van, hogy mi hogy kell, hogy legyen. Elvileg most valahogy úgy van. Itt is itt van, meg a számolási feladat. Jó, na nézzük. Jó, a következő a terv. Ha ezt felrakom, a láncon még mindig tudok variálni, hogyha a másikat kimozdítom a helyéről. De ez legyen a helyén, és akkor szépen be lehet állítani, hogy hol legyen, és utána igen. A főtengely felső holdponton van. Abban az esetben a kipufogó vezérműtengely ennek a bütykének, illetve itt van ez az X vonalnak, ennek a vonalnak pontosan egybe kell esni ezzel a felülettel, ahova majd a tömítés megy. Pontvonalba kell, hogy legyen, és hogyha ez megvan, akkor a szívó oldalon 43 és a 44. Mi ez a pin, mi ez a kis csap közé kell, hogy essen az azaz a szívó oldal jelölése. Úgyhogy akkor előszedem a csapágyházakat. Na, onnantól, hogy a vezérműtengely le van húzva, és a bütykök benyomják a szelepet, már nagyon oda kell figyelni, hogy úgy forgassam a motort, hogy
nehogy véletlenül valamit összecsapjak. Az a jó, hogy így már magában az öntvényben benne van az, hogy hanyas, meg hogy kell, hogy álljon. Nem lehet elrontani. 4-es kell. Nagyon fontos, hogy ez párhuzamosan menjen le, mert különben megszorul. Úgyhogy ezt én úgy csinálom, hogy azt a másik oldalt kezdem el lehúzni először, ahol nem nyomja a bütyök a szelepet. Ezáltal eleve lejjebb van az egész. Most hogy mutassam? Tehát itt látható, hogy ez a vége a tengelynek egész jó befekszik oda. Látható, hogy ahogy lehúztam, beült a tengely helyére, és a jel is egy vonalba került a tömítőfelülettel. Tömítőfelület már, mint ez a sík. Na, tehát megvan, és most lehet látni, hogy most van ott a vonal, egy vonalban, ezzel a felülettel. Tehát ez megvan, és még megnézem, hogy a főtengely nem mozdult el, de nem. És akkor most kell kezdeni számolni a láncszemeket. Tehát így néz ki a dolog, hogy ott a vonallal egybeeső csaptól el kell számolni 43-at, és a 43-44 közé esik majd a szívó oldalon az a vonal. Na nézzük. Ugye az van, hogy a lánccal nem sokat lehet kezdeni addig, amíg nincs fenn a szelepfedél, mert a szelepfedélben is van itt egy ilyen feszítő, és ez fogja beállítani végső feszességet. Na nézzük. Tehát 43-at, igaz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 42, 43, és akkor a 43 és a 44. mihez csap közé kell esnie, és majdnem ott van, egyetlen egy foggal kell odébb tennem. Így van a helyén. Na még egyszer leszámolom. 2, 4, 6, 8, 10, 42, ugye meg az egy az 43, és ott a 43 és a 44. közé esik a vonal. Tehát még egy utolsó ellenőrzés, aztán lehúzom a szívó oldali vezérműtengelyt. Ez a vonal a jel, ez a T ugye a top dead center, tehát a felső holdpont. Ez itt van, ezt megnéztem még a hengerfej nélkül, hogy ez pont itt volt. Ez a főtengely most felső holdponton van. Ekkora kipufogó vezérműtengely, az ott van a vonal. Egy vonalban. Látni valamit? Egy vonalban ezzel a felülettel, és akkor még egyszer 2, 40, 42, 43, ez a 43. és ez a 44. És akkor már lehúzhatom a csapágyakat, igaziból tök mindegy, mi van, mert itt a láncszemeknek a száma a lényeg, nem az, hogy áll a tengely. A tengely jó fog állni, ahogy lehúztam. Ez kész van, átforgatom. Na, izgalom. Jó lesz, vagy eltörök valamit. Igen. Ja, még ide adok egy kis olajat a bütykökhöz. Kipufogó jelünk. Ott van egy szívó, az egy kicsit hátrébb van, de az majd akkor lesz jó, hogyha benne lesz a feszítő. Aha. Még egy kört. Elméletileg meg lehetne tekerni önindítóval, de valamiért nincs még áram a motorban.
És akkor jöhet a nyomatékkulcs 12, ez meg is van. Ez is. Hát munka felfüggesztve egy kis ideig. Nagyon kemény, nem lehet semmit se csinálni, basszus, komolyan. Amit most felteszek, itt van a vezérműláncnak a feszítője. Ez úgy működik, itt van benne két ék, ami egymásnak feszül, és ez a pálca, ez nyomja a láncnak a láncvezetőt, nyomja befelé, és ezek itt egymásra hatnak, és akkor ezt kell ide betekerni, hogy meglegyen a teljes nyomás. De ezt addig nem szabad betekerni és meghúzni, amíg a szelepfedél nincs a helyén. Ugyanis ebben is van ott egy ilyen műanyag vagy gumi feszítő a tetején, ami benyomja a két vezérműtengely közti darabot, benyomja, és csak utána lehet ezzel megfeszíteni. Tessék, le is basztam a festéket, nem hiszem el. Onnan is. Oké, tehát az van, hogy ezt lefújtam megint ezt a tetejét, és még nem teljesen száradt meg, úgyhogy nagyon nem merem így nyomkodni. Tehát ez ide bemegy. Tehát így néz ki, hogyha össze van rakva, és ez akkor így tud mozogni. Tehát így. És akkor itt van ez a ellenék. Hogy jön? Így. És ezek egymást nyomkodják. És ez így ide bemegy, itt egy ógyűrű tömít, ami nyilván vadonatúj. Így. És akkor ez egy rugóval nyomja, ami kicsit lazán tartja a láncot. Már nem feszesen tartja a láncot, de nem teljesen. De megcsináltam a kábelezést, elméletileg van áram, és akkor most indíthatóvá vált. Bármint forgathatóvá, hát indulni még nem fog. Aha, igen. Igen, csak az olaj feljön-e. Egyáltalán van-e benne annyi olaj, hogy föl tudja kapni, mert ugyanis itt a másik oldalon, itt a kuplungnál, ez az, aha. Tehát nincs fenn a fedél, nincs fenn a kuplung fedél, és emiatt itt nyomja az olajat. Ki is nyomott egy csomót. Látható, hogy ott jön az olaj. Ezt el kéne valahogy dugaszolnom. Ha ezt elfogom, akkor meg ott jön az olaj ennek a tengelynek a közepén. Jó, legalább van olaj, de szerintem ide nem tudom, hogy feljön-e addig, amíg a ellenállás nélkül ki tud folyni. Jó, nem folyjatok el több olajat, fel kell tennem a kuplungot, de a kuplung nincs még kész. Ugye a kuplungkosár az ugye lötyögött, voltak benne azok a csillapító gumik, amik hát így összeestek, és megvannak az újak. Ki kell szedni a szegecseket belőle, ami nem volt könnyű, majd erről lesz külön videó, és most már csak új szegecsek kellenek, és össze kell szegecselni, és mehet fel a kuplung. De addig itt hiába indítózok, hogy lássam, hogy feljön-e az olaj, mert itt elfolyik minden. Úgyhogy fiúk és lányok, a következő részben a kuplung következik. Igaziból már kész van, már rég fönt van meg minden, csak a videó nem készült még el. Úgyhogy tartsatok ki, hamarosan következik a következő rész a kuplunggal, meg még ki tudja még mi egyébben, ami azóta elkészült. Sziasztok!